a fű és a szél, jó a léleknek és a testnek. Köszöntjük Önöket a stúdiónkban, ahol a lélekről és a természetről beszélünk. Mindnyájan szeretünk a fűben mászkálni, mezitláb, és ez jó, mert a szomszédnál is olyan jó a fű, tehát zöldebb, szebb, hűsebb, és zöldebb. Nagyon sokkal zöldebb, mint nálunk. Ezért szeret mindenki szerintem a fűben mászkálni. És amikor fújja a hajunkat a szél, az aztán borzalmas. Mindig úgy nézünk ki, mint a boszorkányok. Már persze, ha ki van nyitva a hajunk. De itt nem a szépség számít, hanem a természet. Most kivezettem Önöket a természetbe, a jó fűre. Kint vagyunk a természetben, és mint látják, nagyon fúj a szél. Már megint bent vagyunk, igaz, de itt most megint nem fogja fújni a hajunkat a szél. De mondtam, hogy ez már nem lényeges. Vagyis nem én mondtam, de mindegy, na. Tehát itt a környezet a fontos. Köszönjük, hogy végighallgatták videónkat. Jó napot kívánok, és sok fűjárkálást!